Sziasztok, ez itt a Jamal Jamal, ahol beszélgetek és zenélek előadó művészekkel. A mai vendégem Szirtes Edina Mókus. Jaj, de jó. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Persze, Sok év kaptam pénzt, ugye. barátság. Átutaltad a számlába. Meghívtalak egy szöcskére. Igen. Ez életem végig ezt fogom fizetni neked vissza Az bármi. biztos. Szóval Hát ezt, ugye. Az van, hogy a műsor az így arról szól általában, hogy miért kezdtünk el zenélni, vagy miért kezdtünk ebbe az egészbe bele. Mert hogy tulajdonképpen ez gyerekeknek is szól ez a műsor, hogy elkezdjenek zenélni, ne kezdjenek zenélni, mi az előnyei, mik a hátrányai. Eszükbe ne jusson. Így az elején ne írd le. Tehát neked mi volt az első motivációd, amikor hegedűt kaptál, vagy elkezdtél dalolászni? Szerintem nagyon sok olyan gyerek van a mai napig, ugyanazt látom, mint amit én éreztem, hogy nem volt kérdés. Tehát nézd meg, vannak egészen apró gyerekek, hogy meglát egy nagybögöt, és mint aki meg van igézve, hogy el van varázsolva, elvehetetlen előle, és csak nézi, ahogy a húr rezeg, hallgatja a hangját, megigézi egyszerűen, és onnantól kezdve ebben él, ennek a bűvöletében nyilván, hogyha nem szakítják el tőle, vagy ha lehetőség adódik arra, hogy tanuljon tovább. Tehát ugyanez volt, hogy én 5 évesen a tesóm nagyobb volt, most is nagyobb nyilván, és ő már iskolából hazahozta kis hegedűt, és nagyon idegesített, mert hamis volt, vagy valami, akkor én azt gondoltam, hogy tehát megfogtam, és kivettem a kezéből, meg szegényt, hogyha rossz hangot játszott, akkor meg is haraptam, szóval voltak ilyen, hogy az már nagyon idegesített. És ő azóta nem is zenél. De azóta matek fizika tanár lett, de egyébként egész végig az egyetem is fullázott, tehát átment full a szakra, tehát a hegedűt letette, mert én kivettem a kezéből, tehát konkrétan kivettem a kezéből is azóta. És aztán nyilván minket, mert én Kecskeméten jártam a Kodály iskolába, ahol a gyerekeket eleve zene oviba, tehát 6 éves korban már tanultál zenét, és már a kezed alapján kiválasztották, hogy melyik hangszer lesz a megfelelő. Tehát úgy jöttek a tanárok, mert hogyha hiába valakinek nem olyan rugalmasak, vagy nem tágul úgy az ujja, hiába így jó a ritmus érzéke, vagy bármi, a memória, inkább menjen olyan hangszerre, ami most egy zongoristánál is, ahol decimált kell átfogni, soha nem lesz esélye, bármilyen muzikális, bármilyen csodálatos elme, bizonyos darabokat nem fog tudni eljátszani, mert korlát számít az? Hát sokat attól függ, hogy mit szeretnél. Tehát a hegedűnél eleve ez hogyha valaki, nekem volt olyan növendékem, aki csodálatos ritmusérzéke volt, meg nagyon lelkes volt, de így szorította. Nyilván én is hibás voltam, illetve én azt mondtam neki, hogy már hallottam, hogy a zene iránt nagyon elkötelezett, és jó adottságai vannak, és most ezt ne vegye senki magára, dobolni ugye még nem zenész, de már nem közösség. És azóta konziba ment. Tehát ő tényleg zenész lett, vagyis hát még ugye nem, de hogy majd. Tehát azért, mert egyszerűen abban a helyzetben jobban megtalálta az ő adottságaihoz mérten azt, amiben ki tud teljesedni. Tehát a legfontosabb az, hogy fel tudja tényleg elképesztően fontos a jó hangszerválasztás. De hát aztán később mindenki minden hangszeren tanulhat. Én nekem is ez a szándékom. De akkor itt a tanároknak óriási felelőssége van, mert bizonyám. De most, hogy te eldöntött, és mi van, hogyha tök jó hegedűs lett volna? Nem. Nagyon jó dobos lett. És figyelj, egy olyan kérdés, hogy nálam, amikor, meg így a tiniknél általában van mindig egy olyan pont, amikor lázadnak, és nem akarnak semmit csinálni, csak hátradőlni az ágyban, és pihenni, vagy bulizni, vagy akármi, hogy ilyenkor neked a gyakorlás az hogy ment? Szerintem, akiben zenész elhivatottság él, annak nincs ilyen időszaka a zenével kapcsolatban. Ez a lázadás úgy jön ki, hogy mondjuk én abban az időben nem a hegedű skála gyakorlatokat játszottam, de egész nap zenéltem, leszettem Stevie Wonder dalokat a zongoránál, énekeltem őket kamu angollal, meg ilyen, hát akkor, ami eljutott azokat a dalokat így, meg hát elkezdtem a saját dalaimat írni, tehát eszembe nem jutott. Tehát sőt, még közelebb kerültem a zenéhez azáltal, hogy a világot ugye kitaszítottnak éreztem magam a világban, ami teljesen jogos, érezheti egy ilyen fiatal szív, hogy sehol nem találja a helyét, mert főleg egy ilyen furcsa. Aztán érdekes, hogy ez megmarad. Tehát öregszel, és nem változik. Na mindegy, persze a normális embereknél, igen. Tehát lehet, hogy nem is a tínédzserkor volt a baj. Erre még nem gondoltam. A lényeg az, hogy simán sokkal közelebb lehet kerülni szerintem, hogyha valaki elhivatott, éppen azért, mert az egyetlen menedéke a zene marad. Vagy ha színművész, vagy író akar lenni, akkor az. És közelebb kerül általa,
hogy a világot, vagy a világ szempontjából bezárkózik. Tehát én csak azt tudom tanácsolni, aki egy pici elhivatottságot érez, és abban az időszakban nem tud kommunikálni a világgal, amit én tökéletesen megértek, akkor kezdjen el mindent megtenni azért, ami benne él, az elhivatottság. És akkor kialakít magának egy világot, és abban megerősödve már fog tudni, hát eleve túléli a tínédzserkort, másrészt megtanul valamit jól, valami hivatást, az eszközöket, és aztán lehet, hogy erősebb lesz, és nem rokkan bele a világba. A zeneszerzés az itt jött be neked a tinikorban, amikor elkezdtél Nagyon durva, már óvodás koromban mondtam, hogy zeneszerző akarok lenni, és ehhez hófehér gombafőszkom volt. És karmester, ez volt a másik, ez a két álmom volt. Soha nem hegedűs akartam, énekesnő feles, de az énekesnők azok ilyen nők, akik énekelnek. Tehát az hol van egy zeneszerző, aki teremt egy szimfonikus művet, tudom, mindenkitől elnézést kérek ezt így, de egy gyerek szív tényleg úgy éli meg, hát konziba azért úgy nősz föl, hogy hát igen, hát a legnagyobb elmék, a legnagyobb szellemi vezetők, mondjuk tehát eleve a klasszikus zene, az egy olyan birodalom, ami mindent felülír. És abban a legnagyobb alkotók ugye férfiak. Tehát te csaj vagy. Tehát gondolok, ugye nők a zeneiparban. Ugye erről beszéltünk, hogy akkor te most minek vallod ma? Egy nő a zeneiparban, de nem is az a lényeg, hanem hogy tényleg úgy ülsz a padban, hogy közben téged leginkább az igéz meg, és ír át mindenedet belül, szellemileg, lelkileg, amikor hallasz én Bakelit lemezen hallgatom a Brahms hegedű versenyt, meg ezeket a klasszikus zenei műveket, és megőrültem attól az energiától, ami abban van, meg attól a szépségtől. És akkor azt hallgatom, hogy hát igen, hát a nők, azok azért nem. És akkor, de én még minden, és akkor így kicsit de volt neked is azért, egy dac. De neked azért sokkal másabb a vérmérsékletet, tehát nem az a finom, lágy, nőies dallamok. Nem. Most ezt miért mondod, így mindenki előtt? Nem, tehát hogy egészen más. Tehát, hogy most, hogyha a cigánypergetőre gondolunk, amit együtt játszottunk, az is ilyen mindenkit le akarok tarolni. Hát igazából ez nem is a letarolás a lényege, hanem a fékezhetetlen szenvedély és energia, azt nem tudom, ez egy másik kérdés, de ez nemtől független amúgy. De visszatérve a zeneszerzésre, hogy én tudtam, hogy az akarok lenni, és akkor ugye egyszerűen éreztem ezt a hívást, nem tudom miért. És én 7-8 éves koromban már írtam ilyen kis szösszeneteket, és akkor ez érdekelt. És csak ez érdekelt, és azért is nem gyakoroltam, mert én írtam a kis hülye darabkáimat. Tehát nyilván aztán el kellett végezni a konzit, meg a zenekadémiát, le kell. Hát és akkor tanulod a világ legszebb műveit hegedűn. És akkor nyilván muszáj gyakorolnod valamennyit, bár hegedűfoltom nem volt diplom előtt se, és közben a felvételizők jöttek összevart sebekkel. De azért ezt mondjuk el a nézőknek, hogy mi az a hegedűfolt, mert sokan nem tudom. Én is csak tőle tudom. Amikor azt gondolja valaki, hogy egy lánynak ki van szívva a bal oldalt a nyaka, vagy egy fiúnak, azért van már hegedű, itt képez egy foltot, ugye, mert vasdarab is van itt, meg mit tudom én. Tehát ott, annyit gyakorol. És van olyanok, akiknek sötétbarna és tele lesz ilyen furcsa dolgokkal, és ki kell műteni belőle. Szóval ennek vannak komoly következményei. Nekem nem volt ilyen foltom egyáltalán. Sőt, így úgy mentem órára, hogy így kicsit, hogy gyakoroltam. Nagyon lett, mindegy. De kétség kívül mondom, tehát az nyűgözött le, és az érdekelt, hogy teremteni egy világot a zenében. És akkor ez mindenen átívelt, és azért mondom, amikor odaérsz, hogy kamaszkor, vagy tínédzserkor, és tényleg senki nem ért meg, csak József Attila, mert ő leírja azokat, amiket te érzel, de honnan ismer, amikor nem is él. Szóval ez nagyon durva, és akkor így elkezded elénekelni, őket akarni. És nem azért akarsz énekes nő lenni, mert ki akarsz állni szép ruhába a csodálatos testeddel, mosolyogva hódítani, hanem tényleg azért, mert megmented a világot azáltal, hogy a saját szíveden érzed, hogy azokban a versekben lévő gondolat, az megment téged. Miért ne akarnád átadni? És lehet, hogy hülyének néznek, hogy te még arról beszélsz x évesen is, hogy világot kell váltani, de én ebben hiszek, és minél öregebb vagyok, annál inkább ezt mondom a fiataloknak is, hogy ha kiröhögnek érte, akkor kétszer olyan odaadással, ugyanis lehetséges. Mivel minden lehetséges, ezért csak azért, mert nehezebb dolga van annak, aki nem hódítani akar, hanem tényleg lelkeket azért ne adjuk fel, és álljunk be egy ilyen toporgó, jópofizó sorba szerintem, ingó-bingó testrészekkel, hanem pont ez a lényeg, hogy
mert én azt gondolom, hogy gyerekekben benne van sokkal tisztábban, és aztán mindenféle siker hajhászásért ezt elkoptatják, és felnőttek lesznek, akik beilleszkedtek a társadalomba, és pénzt keresnek elismert munkaviszonyban, vagy valahol jó zenészek esetében rengeteget játszanak, és tapsikolnak, meg sikítoznak, amikor meglátják őket. De azért ez nehéz is, nem? Nehéz. Tehát, hogy egy idő után el lehet veszteni a lelkesedését az embernek. Hát az baj. Szerezze vissza. Igen, de hogy játszottunk mi is úgy, meg volt olyan, hogy azért már nehéz volt egy idő után, hogy nincs annyi koncert, vagy nem volt annyi nagyon buli. Nehéz. Tehát és mégis az, hogy szerintem mind a ketten azt éreztük, hogy nagyon fontos, hogy ott legyünk, és akár emlékszem Szegeden ilyen kisebb klubokban is játszottunk, és ott is volt, hogy amúgy volt, hogy teltház volt, de volt, hogy pár ember volt csak, és azokat is meg lehetett váltani tulajdonképpen. Tehát ez a lényege, hogy szépen lassan rájössz, hogy semminek nem ismérve a tevékenységednek itt a földön az, hogy tapsikolnak-e több százezren. Az csak egy itt működő valami, de semmit nem bizonyít. Sőt, eléggé azt bizonyítja, hogy minél jobban beilleszkedsz itt a földön, annál inkább veszíted el azt igaz valódat, ami valahonnan máshonnan. És nagyon nehéz, hát mennyit szenvedtünk, szomorú, hogy nem kell lesz, visszautasítanak. Akár azzal, hogy nem vesznek annyi a jegyet, akár azzal, hogy eleve fel se kérnek. Tehát ugye, tehát nincs lehetőség nem jegyet venni. De ezt túl kell élni, és itt derül ki az igazi hited. Tehát most persze, hogy könnyű, nagyon minden héten játszunk kötőt, mindenki sikítozik, tapsol, akkor a stenk van. Hát ez csak egy felület. De igazából, ha ide ültetsz valakit, aki ezekben benne van, és tud-e egy olyan mondatot, vagy egy olyan hangot játszani, ami tényleg megállítja az időt, megállít mindent, mert máshonnan érkezik, és ez nem egy kamu, mert az egész életünk aztán erről fog szólni, hiszen nekünk nincsenek tömeges tapsikoló sikítozóink, hanem csak igazérző, csöndes emberek maradnak, akik viszont valóban máshogy mennek el a koncertről, mint ahogy jöttek. Hát valami ilyesmi marad. Szerintem ezt el kell fogadni, és akkor sokkal könnyebb lesz. Persze, nehéz. De igazából mind a kettőre szükség van, tehát hogy a tapsikoló, viháncoló gyerkőcökre. Igen, szükség van. Szükség van. És hogy mindig van bennünk egy hiány. Tehát, hogy elkezdtünk zenélni, nyilván az van, hogy van egy vágy arra is, hogy megváltsuk a világot, de mégis az, hogy sokkal többen nézzenek minket, vagy sokkal többen kövessenek minket, vagy legyenek ott a koncerten, és hogy hol van az a határ, amikor nem akarunk többre vágyni ennél. Tehát, hogy nagyon fontos, amit mondasz, csak én például van úgy, hogy nehezen élem meg ezt, hogy kevesen vannak a koncerten, és mégis azt érzem, hogy kevesen, akik ott voltak, ők nagyon boldogan mennek el, és nagyon vidáman, és szívvel, tehát hogy föl van töltődve a szívük. De akkor ez már válaszoltál, hogy ez a lényeg, hogy találd meg azt, és ismerd fel, hogy neked mi a fontos. Tehát, hogyha valakinek a táncoló garmad és a siker, pénz, csillogása fontos, és ebben ki tudja fejezni magát, és neki ez elég, akkor minden tiszteltem az övé. De ha te nem vagy ilyen, akkor el kell engedni. Tehát én inkább azt látom, hogy a földön berendezkedő emberek itt tartanak. Én soha nem tudnám választani, és tökre megértem őket, és szívből szorítok nekik, de én rátaláltam valamire, tehát tényleg már ilyen vicc kategória, hogy minden koncerten üvöltve együtt bőgés, és minden. Tehát, hogy ha én megtapasztalhatom azt, hogy a zene által az emberek lelke tényleg egyesül, itt a földön lehozza az eget, most leegyszerűsítem mondom, akkor miért válasszak egy felszínesebb, de kétségkívül szükségszerű dolgot, elárulva azt, amiben hiszek. Tehát muszáj kitartanom, és nagyon sok ilyen ember van, csak szét vagyunk szórodva. Tehát hány ember van rosszul attól, hogy a tömegek hisztérikusan zihálnak valahol, látszólag őrület van, de ő belül a lelkében igazából egyedül van, nem nagyon, tehát becsukja a szobaajtót, átél végtelen érzelmeket, és nem tudja megosztani, mert ebbe a világba nem akar kimenni. Na hát akkor ezeket az embereket, vagy találjuk meg mi egymást, és akkor bátorítsuk egymást, hogy azért, mert ő egyedül van, ők meg 500 000, ki mondta, hogy ő kevesebbet ér, mint abból a tömegből bárki egyébként,
két csoda van. Az egyik, hogy bárkit kiemelsz egy ilyen tömegből, és ez igaz szó, tehát amikor Csillagbörtönbe játszottunk gyilkosoknak, és ott megsiratod az embereket egy dallal, akkor nincs olyan, hogy lehetetlen. Szóval kiemelsz bárkit bárhonnan, és emberként, igazérző emberként beszélsz hozzá, én lehet, hogy elbukok egyszer, de én meggyőződésem, hogy ő is olyanná válik. Ezért nagyon nagy felelősség minden, ami a művészet. Mert vezeti a szellemet, vezeti a lelket, a gondolkodást, a viselkedést, okoz valamit. Tehát, hogyha olyan zenét hallgat mindenki, ami a nemi szervekre hat, tudjuk, hogy van ilyen. Egybe beindul mindenki, és ott ő gyelegve, nem tudom, mit csinál, akkor azt fogják csinálni a tömegek. De ha olyan zenét adsz, ami a szellemet vezeti, és a szívet tölti meg, akkor ott maradó emberek csöndben kinyílt szívvel ülnek, és fölnéznek az égre, és boldogságot éreznek. Tehát, hogy most ez is egyszerű példa, de tényleg így működik. Csak találd meg, vagy igazából azért jó csak öregedni, hogy egy kicsit jobban el tudod fogadni, hogy te melyik mellé teszed le a voksot, és még akkor is fáj, hogy de azért milyen jó lenne. Tényleg, hogyha több tízezer, ha 182 ember garantáltan ott van mindenhol, ahol játszol, de akkor a másik szám, ami eszembe jut, ott van Hamvas Béla, akinek alig vették a könyveit. De attól még, vagy nézd meg egy Bartók művet, hányan néznek meg. Szóval szerintem nem mérvadó, és egyáltalán nem bizonyosság az, hogy mi működik itt a Földön. Csak működik. Sőt, az is lehet, hogy a te koncerteiden többen vannak, csak nem látod őket. Így van, ki tudja, hány szellem topzódik ott. És amikor, tehát, hogy én láttalak már sokszor a színpadon, és azt érzem, hogy valami tényleg nem fizikai dolog itt megnyilván, tehát, hogy valahonnan érkezik ez az erő beléd, meg így tudod árasztani, ez kicsit furán hangzik, de ez neked honnan jön? Már egy gyerekkorodban is így árad belőled valami? Vagy... Ez borzalmas amúgy. Tehát, hogy amikor érzed magadba, és szerintem így is, ebből is van sok ember, hogy úgy kell elképzelni, mint amikor valaki nem tudja az indulatait kezelni. Csak hála a Jóistennek, mert azért mondom, hogy nagyon sok művész egyébként, de milyen közveszélyes őrült lenne, ha nem talált volna művészeti ágat, amiben ezt az indulatot valahogy kiéli. Ez indulat az nem rossz, és nem harag. Indulat. Tehát az, hogy valakiből indul. Sápi Géza, így van. Tehát az, hogy elindul benne valami, az nem tök becses dolog. Hiszen lehetne csak egy test, ami működik, akkor is leéli az életét. Lehet, hogy tök szép dolgokat él át, így fizikai síkon. De akiből elindul valami, és talál hozzá kifejező eszközt, mondjuk a művész rendszert, mint a művészet, de ez lehet ám egy pék, vagy egy cukrász. Hát milyen süteményeket csinálnak, gyönyörű, és olyan íze van. A lényeg, hogy indul belőle is, és szenvedéllyel, odaadással teszi a dolgát. Tehát szerintem ez a legfontosabb. Akkor, hogy ez honnan indul? Hát szerintem ez csak egy emlék, amit szerintem mindenkiben benne van, csak elfelejtik, akik ide érkeznek. Mikor ide érkezel, nézd meg a gyerek, hogy játszik, azért nagyon kevés gyerek játszik úgy bármit, hogy hát most végül is focizok, rúgdosok egyet, vagy így pöckölöm a levelet, vagy mi. Hanem úgy játszik, úgy társasodik, hogy megveri, aki legyőzi. Mert olyan tele van tűzzel. Hát hol lesz ez a tűz? Megharapja a testvérét. Megharapja a testvérét, hamisan énekel. Én is megharaptam a testvéremet. Miért harapják egymást a gyerekek? Ez olyan érdekes, nem? Mi dobberővel is dobálóztunk, meg ilyenek, valami nem tetszett, és akkor egymásnak neki... Szegény testvérek. Ja, innen is bocsánatot kérek minden testvérem. Igen, akiket megharaptáltunk azoktól. Igen. Sőt, én meg az óvónénit is megharaptam. Az nagyon kemény volt. Miért látod? És te kérdezed? Mert tudod miért? Mert azért, mert apukám is ugye zenész, és amikor bevitt az óvodába, mondta, hogy nekem benn kell maradni, de én mondtam, hogy minek maradjak benne, amikor te otthon vagy, tudod, délelőtt otthon. És akkor nem akartam benn maradni, és megharaptam az óvónénit, és sajnos vérzett az óvónéni lába. Annyira megharaptad. Igen, és innen is a szenvedély, meg a düh, meg a lendület, hogy elkezdtem dobolni, és minden olyan érzésemet, ami ott kijött az a hangszerekben. Ezért nagyszerű, ha megtalálják az ilyen belül élő emberek, belül dúsan és nagyon élő emberek ezeket az eszközöket, vagy ezeket a rendszereket, mert akkor nem fognak másokat megharapni, vagy megenni, vagy széttépni, hanem még az is lehet, hogy jó muzsikusokká válnak. És akkor örömet okoz bennük ez az indulat. Meg hát a világ számára szól. A zeneszerzésben
mi az, ami neked a legnehezebb volt, amikor, tehát hogy fölkértek, mit tudom én, hogy írjál egy zenét erről az almáról. Alma, ugye? Alma, piros alma, jaj, de szépen cseng. Ez mi anyag? A műanyag borítás. Igen, tehát mi szóval mi volt a legnehezebb ilyen felkérésed? Az, amikor, hát igazából... Hogy volt olyan, amit visszautasítottál, hogy hát figyeljetek, én lehet, hogy ajakbalzsamról nem szeretnék zenét írni. Ajakbalzsam. Na, akkor keressétek, Mokus bármiről ír zenét. De az az igazság, hogy ilyen azért nincs, mert tehát, hogy kiderül hamarabb, mint hogy megkeresnek. Tehát, hogy például amikor pop előadóknak írtam, ez teljesen irreális, de tényleg akkor Zséda is azt mondta, Adrián, hogy nem azt várja még véletlenül se, hogy popdalt írjak, hanem ő ilyen különlegesen vágyik. Tehát amikor már ilyen furcsa vagy és behatárolhatatlan, és senki nem ért semmit, csak elviselik, hogy létezel, akkor úgy keresnek meg. A Gubik Petrának is így írtál. Ő is, mondjuk ő, ugye volt ez a Szegény Johnny és Árnika musical, ami az operettben vagy 6 évig ment, több mint 200-szor, és ő szerette ezt a különleges világot, és ő azért kért fel. Tehát nem fordult elő, persze nyilván van olyan, hogy, vagy hát nem tudom, eddig, hogy valakinek írsz valamit, és nem elégedett, de akkor jól hazudnak, meg kedvesen megköszönik, és mosolyognak, és odaadják a pénzt. És akkor bocsánatot kérek, hogyha ezt okoztam, de igazából inkább az a nehézség, hogy amikor már olyan feladatokat kell teljesíteni, amire nem gondolod, hogy képes vagy. Tehát a szimfonikus zenekarra írni több órás ilyen kortárs tánc, cirkusz és tánc előadáshoz zenét. És azt se tudod, hogy kezd el. És akkor így elkezdett hangról hangra, és aztán lesz valami, és inkább a munkának, vagy ennek a teremtésnek a mérhetetlen nagysága az ijesztő, nem az, hogy te biztos, hogy képes vagy erre. És ha az egészre gondolsz, nem. De ha egy hangokra lépkedsz, akkor aztán megszületik. Marci fiam mondta, hogy mindenképp kérdezzem meg ezek után, igen, hogy mi volt a legjobb, ami a felkérés ilyen zeneszerző. Hát, ez jó kérdés, és köszönöm Marcinak. Akkor igazából az, amikor ilyen nagyon érdekes, például akár ez a Szegény Johnny és Árnika, amikor meséthez kell zenni, ami egy olyan történethez kell zenét írni, ami csodál, Lázár Elvin, aki nem ismeri, az olvassa el, vagy a kölykének, vagy magának, van benne egy boszorkány, a 100 arcú boszorkány, és az egész mese a szeretetről szól, és de a legjobbság azért, mert olyan történethez lehet zenét írni, amit aztán látsz megelevenedni a színházban, és látod, hogy 8 évig nem lehet ilyet kapni rá, mindig teltházzal megy, és minden kölyök végig kacagja és hangosan, és élvezi. Ilyen volt egy picit a Tüskevár musical, az a Pesti Magyarban ment, vagy talán még megy, hogy én csak beültem hátra, és láttam, azok már nagyobb korosztálynak van, ahogy sikítoznak a zenére. És akkor az olyan jó érzés volt, hogy nem, én ott ülök hát, tehát nincs részem elvileg benne, csak élvezhetem, hogy teremtődött egy olyan világ, ami ennyi kölyöknek okoz lelkesedő örömet. Tehát igazából a legjobb munka az valahogy ez, amikor valamivé tehát hogy amikor nem az összművészeti munkák, tehát amikor színházzal együtt lehet dolgozni, vagy kortárs tánccal együtt, amikor megteremtődik egy világ, és a zene az egyik rész belőle. Ez jó válasz? Igen, nagyon jó. És mi a legnagyobb vágyad így a zeneterén? Akár koncert, akár zeneszerzés? Igazából pont ezen gondolkoztam, hogy ebben az évben volt egy műpás koncert, egy ilyen új, a vonósaimmal, meg a Lisztes Jenő cimbalom, ő egy egészen elképesztő új világot. Az inkább klasszikus, vagy ilyen kortárs zenei és a jazz találkozása, meg Róman Ditta, egy csellóművész. Szóval az egy új világ, és így nagyon sokat adott, de fogalmam sincs, hogy hogyan tovább. Pontosan ezen okok miatt, hogy nagyon sok zenét írtam másnak, és elhatároztam, és még most is ebben az évben meg kell írnom lesz a Millennium Parkban októberben a Walk My World című nagyon nagyszabású kortárs cirkuszi előadás, amihez az egész Millennium Parkot átépítik. Egy élő kiállítás lesz, ami azt jelenti, hogy bemész egy múzeumban tulajdonképpen, és a képek megelevenednek kortárs cirkuszi
tehát tánc és mindenféle artista mutatványok előadás módjában, és egy nem tudom hány, tehát az egész Millennium Park, tehát az egy hatalmas munka, és ez az év ezzel telik, de hogy hogyan tovább és hova, ez nagyon jó kérdés. De hogyha most az lenne, hogy valaki azt mondja neked, egy nagy befektető, hogy figyelj Mókus, itt van 1 évre elegendő összeg, hogy megéljél meg, legyen mindened meg, akkor mi az, amit te megcsinál egy év múlva, amit tudod, azt mondják, hogy júliusban megkapod a nem tudom melyik színpadot, vagy azt a zenekart, vagy külföld, vagy bármi. Olyan fúziós zenét csinálnék, amiben a kedvenc zenészeim benne lennének, meg egy szimfonikus zenekar, de teljes, tehát fúvós karral mindennel, és meghangszerelni. Nyilván, hogyha addig sikerül olyan dalokat írni, ami még szép, vagy izgalmas, akkor így a saját darabjaimból egy ilyen nagyon sok zenész által előadott kiváló zenekar. Szóval egy ilyen fúziós, amiben benne van a klasszikus zene, a jazz, akár a népzene, ahogy szokott lenni. Ez nagyon érdekel, mert volt szerencség már ilyet átélni, és ez rettenetesen izgalmas, amikor ennyi zenész együtt játszik. És mondjuk nagyon sok verssel szoktál dolgozni, arra is kíváncsiak, hogy választod ki a verseket, de hogyha mondjuk lenne ez a koncert, és bármilyen szövegírót, vagy most nem tudom, rappert, vagy énekest fölkérhetnél, akkor kit kérnél föl? Mármint, hogy tudod, mit tudom én például a kezdet fiaiból tudom, hogy az újoncot te is szereted a szövegét, igen, meg ilyenek, tehát hogy ki az a mai kortárs, akár szövegíró, akit bevonnál egy ilyenbe? Igen, szóval ott leragadtam, azóta nem ismertem meg újat, és valószínű, hogy őket, meg a Kemény Zsófit is vele is játszottunk, őt szeretem, de ezeket a gondolkodókat kérném meg, hogy az jó ötlet, és én is csináltunk is ilyet ugye a Kowalskival, hogy egy József Attila, a Kowalski, hogy hogyan ível át 100 évet egy gondolat, hogy mit jelentett akkor egy költőnek, és most egy elismert sikeres gondolkodónak, aki egy ilyen furcsa populáris műfajt követ, ami félig rap, félig nem tudom mi az, amit csinálott a lemezre, ilyen énekbeszédszerű. Tehát akkor ilyeneket kérnék amúgy abszolút. Tehát a válaszom az, amit te mondtál, hogy őt kérném meg, vagy őket. Az idősebb korosztályból én Dusánt, Stefanovics Dusánt szeretem nagyon, amit még régen írtak a Presser Gáborral, azok a dalok szerintem szövegileg, meg az elképesztő, és kicsit hiányolom is, hogyha az egy generációt nevelt föl olyan mélységgel, ami azokban a szövegekben van, akkor érdemes kitartani, mert az ember nem változik 20 év alatt annyit, hogy már csak az érdekli, hogy ami vannak ezekben a szövegekben most. Tehát, hogyha 20 évvel ezelőtt érdekelte őket azok a gondolatok, amik abban vannak, most nem triviális példa, a Szerelemnek múlnia kell, vagy a Mama, vagy a mozi, vagy a titkos szobák rejtelme, éjszakai üzenet. Ezek... Figyelj, már eszembe jutott még egy dolog, hogy nagyon sokan ugye sokféle személyiségek egyben, vagy nem tudom, hogy fogalmazom. Nem. Te nem. Igen. Tehát én emlékszem olyan pillanatra, hogy ültünk egy szimfonikus zenekarba, ketten és vihoráztunk, és mindenki a vér komoly volt, és nem tudtuk komolyan venni, és olyanok voltunk, mint két rossz tini. És hogy mondjuk ez általában jellemző, tehát nem igen, csak arra a szituáció. De ez általában jellemző rá, de a színpadon általában nem ezt a lényedet ismerheti meg a nagy közönség, hanem a Mókust, aki nagyon elmélyülten, és tényleg az van, hogy veled volt először olyan, hogy azt éltem át, hogy a koncert után nem tapsoltak az emberek, és nem azért, mert rossz volt, hanem egyszer annyira szívükbe fogadták ezt az egészet, hogy 5 perc csönd volt. Nem tudom, emlékszel, a Momba volt, persze, azt hiszem egy ilyen. Az, figyelj, az hideg kirász, ha arra gondolok, és tényleg az életem egyik legjobb koncertje volt, meg legmeghatározóbb volt, de mindeközben nagyon sokat utaztunk együtt, voltunk nagyon sok helyen, és a vihorázás az elengedhetetlen nálad. Na jó, és de... bármiről. És hogy ez érdekes, hogy az nem jelenik meg a zenétben, meg a színpadon, mondjuk a konferálásban ezt lehet ez hallani. Azért van szerintem, mert hogy így muszáj túlélni. Tehát, hogyha képzeld, de hogyha ahhoz a jelenléthez ugyanolyan lennék az életben, akkor már nem élnék valószínű. Tehát ez szerintem csak meg hát egész életemben, tehát az jellemezte
te az életedet. Az életedet, köszönöm, hogy végig vihogta meg, hát milyen zenésztársaink vannak. Tehát amikor beülsz egy ilyen buszba, ahol megalkottuk a Bazsi és a Bedepeti közébe jön az ember. Hát, és akkor sorolhatnám. És akkor most a legutóbb létrehoztuk a Béta hímet. Tehát nem az alfa hím, hanem a Béta. Aki egy társaságban csak a Béta hím, és ugye a lehulló, az alfa hím által nem elfogyasztott hölgyek, a lepottyanó. Megállapítottak, hogy ők ugye Béta hímek. És akkor a Borosati megszólalt, hogy ő már volt egyszer gamma hím. Mert hogy egy buli, de ezt bocsánat, majd elmesélem. Szóval, tehát a lényeg az, 18 pluszos. Igen, meg hogy kitaláltunk ilyen kis hülye rövid filmötleteket a padról, meg a szögről. Tehát igen, de ez hol van? Tehát, hogy az van, hogy a zenét nem lehet, tehát ahogy felcsendül egy hang, megváltozik minden, na de attól a lényed az ugyanaz marad. Tehát nem tudom, én ezt nem is tudom elválasztani. Képzeld. Szerintem ez ugyanolyan. Igen, de valahogy ugye, mit tudom én, amikor a Tilos Csillagot című számot keressetek rá YouTube-on, Szirtes Edina Mókus, Tilos Csillagom, hogyha mondjuk abban a számban van az a kiállás, amit nagyon nehezen soha senki nem tud. Igen, az például. Az is egy zenei humor részedről, de hogy azért mégis van egyfajta ilyen sokkal könnyedebb, meg lazább éned is, és én azt tényleg az, hogy kevésszer, a kevés számodban hallom ki, és hogy valószínű, hogy értem, amit kérdezel, azt hiszem, nem tudom, hogy miért van, de a saját dalaimat valamiért nem ez határozza meg, de például pont amikor musicaleket kell írni, most egyébként bemutatták a Bors nénit Kaposváron a színházban, most 1 hónapja volt kb. A bemutató, és ezekben a musical, meg hát a Habci király Komárnói Színházban, az meg csak ilyenekből áll, mert eleve a mese hordozza ezt a gondolatot. Akkor lehet, hogy olyan verseket... Valószínű, hogy a versek választása miatt valamiért magamnak, amikor már végre odaérek, hogy a saját zenémet játszom, akkor nem jut eszembe, meg hát annyit vihogunk, hogy nem hiányzik. Tehát nem mindazonáltal, bár volt már olyan koncert, hogy annyira durván súlyosra sikerült, hogy így nagyon most de jó lenne egy ilyen mert hogy magunkat is belerántjuk egy ilyen nagyon mélység. Igen, és hát kell egy ellenpont, és akkor marad a vihorászás, meg a jó kedv, ami nem erőltetett, hanem tényleg életmentő, meg hát tényleg nagyon sokat köszönhetek annak, hogy a zenész fiúknál viccesebb azért kevés van, és szerintem meg vagyok győződve, hogy az agytevékenység miatt van. Tök szívesen beszélnék valamilyen viselkedéskutató vagy agykutatóval, mert az a fantázia és az a humor, ami olyan idióta zenész fiúkban van, azt én nem tudom, hogy az mi. De is, hogy ezen röhögünk. Persze lehet, hogy másnak nem vicces, csak nekem, de nagyon vicces, és az egész életemet végigvihoráztam épp ezért. Igen. Arra gondoltam még, hogy zenélhetnénk valamit, de ezt csináljuk már úgy, mert ugye ugye nem beszéltünk meg semmit, és hogy mivel, hogy zeneszerző vagy, mit szólnál ahhoz, hogyha kitalálnánk azt, hogy adok 3 opciót. Vagy itt lévő tárgyakból, tudom, hogy az itt lévő tárgyakból kiválasztasz valamit, amiben egy reklámzenét kell csinálni, vagy egy kortárs rappernek, vagy zeneszerzőnek, vagy valaminek a szöveg részletére írunk egy zenét, vagy írsz egy zenét, vagy pedig fölcsapunk egy könyvet, és akkor a könyvből egy pár sort kiveszünk, és ez a könyv is jó, meg a kortárs rap. Attól is függ. Lehet az. De a könyv is nagyon jó. Könyv is jó? Látom, nagyon szemezel valamivel. Az micsoda? Legyen az. Na figyelj, akkor... És te mit fogsz csinálni? Püfögni? Majd kitaláljuk. Hát te vagy a zeneszerző. Én vagyok most a beépített dobgéped. Igen, 2 versenyen nyitottam ki. Az egyik a részvétem. Az, aki Hitler miatt nem olvas Goethe-t, Sztálin miatt nem bír Mussorgskit hallgatni, köz és öngyilkolt. Következő függőség. Még csak ihatom az élet italát, én szomjas is vagyok.
Ez jó, csak ezek rövidek. Ezek nagyon jók amúgy. Hát kell lenni hosszabb? Igen. Vagy nem? Elég ilyen rövid. És vannak benne, de jó, az, hogy nagyon rosszul látok, ne öregedjetek meg. Jó, lehet a függőség, mert azért ez nagyon durva ez a részvétel. Olvasd fel még egyszer. Tehát függőség, még csak ihatom az életitalát. Én szomjas is vagyok. Míg csak ihatom az életitalát. Szomjas is vagyok. Én is szomjas vagyok. Még csak ihatom. Még csak ihatom. Még csak ihatom. Hogy szólj, ha jön a dob. És most. Még csak ihatom. Még csak ihatom. Még csak ihatom az élet italát. Szomjas vagyok. Szomjas vagyok. Szomjas vagyok. Még csak ihatom, még csak ihatom, még csak ihatom, az élet italát ihatom, még csak ihatom, még csak ihatom, az élet italát. Szomjas vagyok, szomjas vagyok, szomjas vagyok, oh no, szomjas vagyok. És most mindenki, még csak ihatom, még csak ihatom. Ha ihatom, hogyha ihatom, ha ihatom, ha ihatom, az élet italát ihatom, hogyha ihatom, ha ihatom. Hogyha ihatom, ha ihatom, hogyha ihatom, ha ihatom, az élet italát ihatom. Szomjas vagyok, szomjas vagyok, szomjas vagyok, szomjas vagyok. Yes! Ez jó? Nagyon jó. És akkor igazából ezek után következik az, hogy te itt a fejedben már az összes szólamot hallod, meg minden, ami hát igen, benne. ezt fel tudnánk venni looperrel, persze. És ilyenkor még mert én már ismerlek, de a többi ember nem, hogy ilyenkor már elindul a fejedben, hogy miket lehet hozzárakni. most csak így tehát, hogy elég, hogyha beledúdolod, hogy, hát, hogy mi az, amiket még így belehallasz így a zenében. Például ugye halljuk a tonalitást, hogy ládobilá, akkor akkor ez egy vokálszólam, akkor felveszünk nyilván do mi, do fi mi, mi la mi do la. Aztán lehet ellenszól, ez csak egy vokál kísérlet, nyilván ha az ember hegedűvel játsza, akkor lehet ennél vált egy kicsit dal, mert nyilván énekkel, jó, szóval visszatérve, hegedűvel lehet hosszabb motivumokat, vagy kicsit virtuózabb futamokat belejátszani, de ha ennél maradunk, jön egy ellenszólam. Egy. Tehát ez egy rendszer, nem lehet benne hibázni, hogyha hallod és ez egy harmónia. És a hangszerek kiválasztás, most hogyha ezt a dalt, amit elkezdtünk, ezt behatárolnád mondjuk egy basszusgitár oktavára. És akkor nyilván utána örülnék, ha a basszusgitáros a sorok végén azért díszítene, és akkor ha például gitár de ez egy séma, tehát aki picit is elemez zenét, akkor már azonnal hallja a funkciókat. Nyilván a hangszerválasztás az is hát van a könnyű zenének is rendszere, nem? Igen. De ha van egy hegedűm, akkor már tök máshogy fog megszólalni, ugyanez a zene. És ezek után mi lenne a mókusi csavar a számba? Mert biztos, hogy lenne ebben. Mert emlékszem, pont a szegény Johnny és Árnikával volt az, hogy fölhívtál engem, nem tudom, vasárnap, hogy figyelj, holnap lenne egy ilyen semmi extra, minden tök király. Oda megyek, és ilyen 5/4, meg 11/8, meg nem tudom, és akkor izzadtam a keró előtt, meg nem tudom, mi. akkor köszi, igen, akkor ezt igen, jó, oké. Hát, hogy például begerjeszti magát ez hogy még csak, vagy hogyha iható, és akkor belerakni mondjuk egy ultra részt,
akár tehát egy dupla tempóérzetet, és akkor jönne rá mondjuk, lehetne rá egy etnós témát, de ha nem akarunk etnost, akkor mit tudom én most ma. Tehát úgy utána beraksz olyan aranzsot, ami kimozdítja ebből a ből, hogy ne legyen olyan egyszerű ez az érzés, hogy egy kicsit itt pofozzuk a hallgatókat, de nyilván ez akkor, tehát hogyha csak így tényleg nem rossz értelme, ha jamelsz, akkor elsősorban az fog vezetni, hogy ez a jó érzés, hogy ráülsz. Abban a pillanatban, hogy te tudatosan, hogy most világzenét játszol, akkor nyilván írnod kell olyan témákat, ami mondjuk a balkán, vagy a magyar népzene, vagy a környező népek zenéjére, vagy abból inspirálódva születik. Ami tudjuk jó, hogy nagyon sok esetben páratlan. Tehát nem ördögtől való, hogy akkor egy-egy ilyen számba bekerül egy és akkor és akkor már jön egy ilyen nagyon érdekes elegy. De ha nem akarsz világzenét játszani, azt is megértem. Igen, akkor más aranzsot teszel be. Tehát azóta, hogy van egy érzésrendszer, ami azonnal ráül és élvezkedsz, pozitív értelemben, és a zene jó érzéses határain belül, meg hát ugye a jó ízlés határain belül, azon túl van egy tudatos rész, elhatározod, és ez is fontos. Milyen zene inspirál? Milyen zenészek? Ez egyébként nagyon pont, amit mi csinálunk, azért született és lett olyan, mert veled olyan zene születik. Ez nagyon fontos. Tehát a zenésztársainkat meg kell tisztelni azzal, hogy nem erőltetem azt a világot, bocsánat, ha igen, de hogy nem annyira az a legfontosabb, hanem a zenésztársad érezze, hogy az ő lényétől alakul egy világ olyanná. Hát ő is akarjon az. És hozzátesz, és ha ugyanazt a számot mással játszom, nem fog megszólalni úgy. Tehát csak azoknak a benne szereplő és érző zenészeknek a játéka teszi olyanná. Tehát ez már mind tudatos. Az, hogy van egy jó érzés, és nem akarod abba, és nem tudod soha a zene iránt, az elvitathatatlan, és akiben nincs meg, az tényleg jobban teszi, hogyha elgondolkozik azon, hogy van, ami hasznosabbat tegyen. Tehát így is bajban van a világ. Olyan embereknek való, szerintem a művészettel való foglalkozás, akik tényleg, tudom, bocsánat, naív vagyok, idealista, de legalább még mindig azt gondolja, hogy a művészet jobbá teszi ezt a helyet. De az emberek szívét mindenféleképpen gyógyítja. Aki ebből lesz kivész, és csak magát akarja mutogatni, azaz hódítani, de az is jó, ha tisztességes, és bevallja, hogy pénzt akarok, és ez tök jól megy. Minden tiszteltem az övé. Én nem tudom ezt az utat járni. Csak akkor legyen őszinte, és ismerje, és ne egy művészet és a teremtés millióibe becsomagolva egy gazdasági érdek, ami tök jó, mert ez jó zenélni. De igen, nagyon nehéz megtalálni, de amúgy nekem a Covid volt erre nagyon jó, mert ugye mindig az, hogy az ember építi magát, és elkérjük a pénzt a koncertén, és nem tudsz mit csinálni, muszáj elkérni, és akkor már ott voltam a Covid előtt, hogy most én akkor a pénzért sem az egészet, és akkor jött a Covid, nem lehetett zenélni, és teljesen össze voltam törve lelkileg. Tudom. És emlékszem, hogy május 1-je volt, és kimentem a teraszra, áthívtam a családot, és ott zenéltünk, és jöttek az emberek, és néztek, ahogy a teraszról zenélünk, és annyira jól esett a lelkemnek, és abszolút nem a pénzért volt ez az egész dolog, hanem azért, hogy egyrészt, hogy belőlem kijöjjön, meg hogy az emberek élvezik ezt az egész hát ez ide kell mindig visszatérni, szerintem. És még egy fontos információ számodra. Képzeld el, hogy tegnap felléptünk, ugye van a Fúvós zenekarom, igen. És oda, bemutattátok oda? Bemutattuk, amit pont a Neoton familiás számot, és mert hogy a Neoton dolgoztuk fel, és Szirtes Edina Mókust kértük meg, hogy hangszerelje meg, igen. Mert megőrült. Igen, olyan volt a hangszerelés, hogy mindenki kapaszkodott a hangszer, ment a 220 felett, megy a és akkor egyszer csak egy olyan bejátszás, hogy mindenki így kapaszkodott, meg a közönség így nézett, és aztán ment tovább a bulizás. És igazán tényleg tök hatásos volt, meg nagyon, nagyon jó volt, hogy volt benne egy ilyen csavar, és mi is szórakoztunk, de nekünk is nehéz volt, de közben ment a 220 felett. Tehát így tök jó volt, hogy mind a két... Azért, mert erre szerintem azért van szükség, de hát persze ez is mindig az egyén határozza meg, hogy én nagyon szeretem, ha az elmét nem hagyjuk. Mert fejlődni kell. A figyelem, tehát hogyha például zenét írsz, gyerekeknek akár, akkor, vagy zenekarra, és mondjuk egy szimfonikus zenekarban a brácsistát lebecsülve, ilyen vagy valami belső szólam tartogassa csak, jó, az tök mindegy, megy brácsista,
Azért szoktak kerekedet szemben nézni rád. És akkor tudod, így ül ott, így megy haza, nézi az órát, hát már megint nincs megtisztelve. Ő is muzsikus. Igen. Ő is valaha így gondolt a zenére, ha még most össze is van törve, vagy már nem. És ha beírsz neki olyan szólamokat, akkor így, te szemét, és már elkezd így játszani, mert tudja, hogy fontos. És gyakorol. És gyakorol, de ha más nem, már attól a gondolattól, hogy neki szólója van, tehát, hogy ő neki abban a pár ütemben van nehéz dolga, ez mind-mind azt jelenti, hogy te tiszteled és akarod az ő játékát, a jelenlétét, a szívét. Ekkor megváltozik a zenekar hangképe, mert a benne ülő egyedek máshogy vesznek részt. Én ebben hiszek, és azt gondolom, hogy most az, hogy miért kell minden dal túl bonyolítani, ez már egy elmebaj miatt van, ezt érdemes kivizsgáltatni. De én szeretem, hogy nem hagyod az elmét így lankadni, hogy megy, és persze ennek van egy egészséges mértéke, amit nem tudom, hogy mi, de mert hogy az emberek meg szeretnek így ráülni, és nem is, én is sokszor azon veszem észre, hogy én is tökre szeretem az egyszerű zenéket, de miért írok magamnak olyan bonyolultat, hogy sikítoznak a társam, hogy nem értenek semmit. Nem tudom. Tehát ez... Hát figyelj, én ezt is hetekig gyakoroltam még. A 220 felettnek a beszállását megtudtam. Nehéz lett, de nehézre sikerült. Tényleg nehézre sikerült. De jól szólt? Jól szólt, igen, nagyon. Tényleg, minden. És így játsz a koncerten, mert várja. Igen. Na ez a titka, hogy de jó van, tehát hogy igen, mindenki élvezte. Nem szabad lankadni hagyni. Igen. Semmit. Köszönjük a hozzászól. Üzenetem a jövőhöz és a fiatalokhoz. Ne hagyjuk lankadni. Semmilyen körülmények között. Na, erről a mókusról beszéltem. Látjátok, így egy 40 perc után kijött belőle a valódi éne. Hölgyeim és uraim, Szirtes Edina mókus. Nem, nagyon fontos az, hogy ilyenkor azt kellene mondani, hogy kövessétek Instán, Facebookon, meg TikTokon, meg mindenhol a mókus. De ne, konkrétan ne. Menjetek el a koncertjére, mert egész más. Tehát élőben ott lenni egy koncerten teljesen más. Úgyhogy hallgassátok Mókust, menjetek el sok szeretettel az ő koncertjére, bárhol is van. Sőt, a műpában is ugye játsszák a zenéidet, amelyik az nagyon fontos. Paradízum, Solus Amor, Ima, Myland, és most csináljuk ezt az újat, a Recircle Társulat előadásai. Igen, nagyon, nagyon jó, meg nagyon tehát tényleg szívbe markoló minden zene, amit a Mókustól hallottam eddig, úgyhogy hallgassátok sok szeretettel, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm.